Nagyszög és Picasso most, apa kocsit hajt. Gyere Tibor, megyünk a városba. Tud el türelmetlenni lapa. Apa kocsit hajt. Két kézzel, egy kézzel, kéz nélkül apa kocsit hajt. Apa ideges, hű de ideges apa bizony. Apa kocsit hajt figyelmesen, tapasztaltan, türelmesen. A járókelők sétálnak a friss levegén, apa pedig kocsit hajt. Apa kocsit hajt. Nagy, fehér, Fiat 1500-as gépjárművel. Apa, hogy hajtod a kocsit? Ez borzasztó!